Outrageous. Mi van, anyám? Hello! Éppen tejet iszom, te mit csinálsz? Kocsiba ülök, anyám. De miért iszol tejet is, ha? Nincs azon vaj? Vagy kóla? De van itthon mind a kettő. Csak éppen a műzlimet eszem a tejet. Te mit csinálsz? Te mondtad, hogy kocsiba ülök, de ha nem hallod, akkor megmondom még egyszer. Kocsi! Ez a Lamborghini gyövetem. Aha! Lamborghini. Ja, tudod, ez a jó kis kocsi a múltkorú. Aha, de elviszem vele egy körre, ugye? Majd ha olyan puccosba falgod magad, hogy azt egy különbözőt az utcasarkon. Most fordulok be a Cibiánál, ne vegyek vajat vagy kólát. Mondtam már, hogy van itthon, és a tesód vagy, szóval ne beszélj velem így, oké? Hogy anyám, ma megint kezded ezt. Tesó így, meg nagyanyám, meg minden, szóval családtában sosem voltam otthon. Ez már másik jelenet. Kedben járok, a kedvedben is talán járok. Mennyi buzi van ebből a klubban, öcsém? Valaki még póló sincs, csak atléta. Menj már innen a fasikra bukom. Slung, gatyában. Azt hiszem pályát tévesztettem, mikor téged észrevettem. Mi van, anyám? Kedves öröm. Ez itt az én helyem! Foglaltad, vagy mi van? Na, na. Senki nem ülök, remélem. Jó a szövegem, fogom a snapszerem. Mi szó van? Húzzam, hogy ereppen köcsög! Ez az én hegy! Ez az, ott az atléta mellett valami gombolyag. Jó nyomodás. Nem atléta van azon a kölykön, vagy csak én vagyok piás? Szerintem nem adom oda. Biztos vagy benne? Mert hogyha ide adod, én a tiéd vagyok. Lefekszél velem. Igen. Lehet róla szó. Gyerünk! Add ide és menjünk! Ideje indulni. Hova akarsz velem menni? Be a házba. Kint egy kicsit hideg van. Nem vetted észre? Gyerünk! De ha megszólalnál, akkor mondjuk... Mit mondjak? Hát, hogy akarsz jönni vagy nem? Döntsél már! Hú, hát ez ilyen rámenős nőkhez, én nem vagyok hozzászokva. Ezt a barmot. Nyom, nem látlak, nyom, nem látlak. Itt látlak, így ott látlak, hol látlak, én elkaplak. Oh no. Kicsi, köszi, sörömet. Közel, milyen közel. Hát ez nagyon eredeti poén, de tudsz ennél jobbat is. Mutasd meg! Vagy próbálkozz még. Nem megy. Értem már dalszöveket. Az íme Bon Jovi! Take me hell to the river. Igen, hallottam már. Azt hogy lehet? Kitapták a kukába. Igen, de ezt adtad nekem tavaly. Tudod, karácsonykor. Jó kis ajándéknak számított. A szövegkönyv. Nem, ez egy lemez volt. Tudod, be is csomagoltad. Nagyon jól nézett ki. Bon Jovi! Take me hell to the river. Tudod, te írtad. Emlékszel még? Nem? Azt én írtam. Ugye? Ezt mondtam. Na, szóval hallgatod a lemezeimet, Néha egy kicsit belehallgatok. Tudod, valamelyik egész jó. De azért a legtöbb a szar. Nagyon. Nagyon. Vicces lány vagy te! Rosszak a számaim. Mert rossz. Hát igen, nagyon rosszak. Rossz fiú vagyok. Igazsággyejtem, megeszlek. Te is közel vagy, mint kozel. Miért simogatod a bimbómat? El fogok menni? 4 másodperc. Ez a rekordom. Ezt még lehúzom. Bocs, gyógyszert iszedek rá. Na, csá!